A mai kaland az aprócska kastélyban kezdődik. A kobold rakéta! Nincs idő újságolvasásra, felség. Királyi kötelezettséged van. Kötelezettség? Meg kell szemlélned a koboldok legújabb játékát. Ó, nem szeretem ezeket a játékszemléket. A játékok mindig tökéletesek, én meg csak azt mondom, tökéletes. A koboldok teherautója. Szervusz, felség! Hadd mutassam be a legújabb kobold játékot. Egy űrrakéta. Tökéletes. Nem akarja megnézni, ahogy repül? Jól van, ha muszáj. Ennyi? Igen. De űrrakétának hívjátok, ez még csak meg sem közelítette az űrt. Ez csak egy játék, felség. Csak egy játék, egy focilabdát magasabbra rugok ennél, és a rakéták azért ennél magasabbra repülnek. Igen, biztos tudjuk magasabbra is reptetni. Milyen magasra? Tudnék holdig repülő rakétát is alkotni, ha akarnék. Dehogy. De igen, kobold vagyok, és a koboldok bármire képesek. Rendben, megparancsolom a koboldoknak, hogy készítsenek olyan rakétát, ami elvisz a holdra. Engem is. Olyat, ami elrepít engem és Holly hercegnőt a holdra. Engem is. És Gastont. És Szilvadadust, hogy felügyeljen a gyerekekre. Lefogadom, nem tudod elrepíteni Hollyt, Bent, Gastont, engem és Szilvadadust a holdra. Dehogy nem. Ma estig. Jól van. Ez pompás. Később találkozunk. Gyere, Ben, igyekezzünk. Lássunk neki mi hamarabb, ugyanis ez kobold becsületbeli ügy. Igen? Jól van. Szia, Holly! Este találkozunk. Szia! Hogy ment a játék, szemle? A király tökéletesnek találta a rakétát? Véleménye szerint repülhetne magasabbra. Ó, tényleg? Azt hiszem, beilleszthetünk egy erősebb rugót. Milyen magasra kéri a király, hogy menjen? A holdig? Egészen a holdig? És én azt is mondtam, hogy pár utas is mehet. Még hogy utas? Ma estig? Lehetetlenség. A kobold becsület a tét. Kobold becsület? Ez esetben meg kell csinálnunk. Felépítjük a rakétát és elrepítjük a holdhoz ma este. Játékgyártás felfüggeszteni a kobold gyárban. Azonnal a kobold rakétán kell dolgozni mindenkinek. Igenis! Most kidolgozom, hogy juttassuk el a kobold rakétát ettől a ponttól Az apró királyság. egész ide. A hold. Szilvadadus. Szeretném, ha csatlakoznál hozzánk egy kis kirándulásra ma este a holdra. Kirándulás a holdra? Igazán jól hangzik. Felkészülök a piknikre. Halló! Halló, felség, a kobold rakéta készen áll. Ez gyors volt. A koboldok gyorsak, és mi koboldok vagyunk. Jaj! Hadd mutassam be a kobold rakétát. Fantasztikus! Repül is! Hogy repül-e? Természetesen repül. Ez egy kobold rakéta. A rakéta itt fog leszállni a nyugalom tengerénél. Ó, tengerpart. Ugye építhetek homokvárat? Megtarthatjuk a pikniket a parton. És pancsolhattok a tengerben. A holdon egyáltalán nincs víz. De akkor miből van a tenger? Csak kőből. Kőtenger? Annak meg mi értelme? Mindenki figyeljen rám! Ez egy rendkívül fontos küldetés. Itt nem lesz fürdőzés vagy piknik. Ez itt az utastér. Az utastér elég szűkös. Lehet, hogy inkább lent maradok a konyhában. Konyha? Itt nincsen konyha. Nincs konyha? Mire való akkor ez a hatalmas tér? Ez a tér az üzemanyagnak van, Szilvadadus. Kiszámoltam pontosan, mennyi üzemanyagra van szükségetek, hogy elrepüljetek a holdra. És hol van a WC? Az nincs. Menjetek el, mielőtt elindultok. Nincs WC? De ha a tengerparton fogunk piknikezni, akkor... Szilvadadus, nem lesz piknik a tengerparton. Ez egy komoly küldetés. El fogtok repülni a holdra.
Most pedig minden űrhajós vegye fel az űrruháját! Felszállásra felkészülni! Ez meg mire való? Nincs levegő az űrben, ezért űrruhát kell viselnetek. Varázsolhatnánk levegőt a légzéshez. Nem, varázsolni tilos a kobold rakétán. A varázspálcáitokat itt kell hagynotok. Rendben. űrhajósok, beszállás! Bogáncs király, né lennél kedves és velem tartanál az irányító központunkba? Rendszerellenőrzés. Motor rendben? Motor üzemkész. A számítógépek? Mind üzemképes. Üzemanyagrendszer? A rendszer készen áll. Kezdjük a visszaszámlálást. 10. Sok sikert 9. kívánok mindenkinek. Olyan 8. helyre mentek, ahol még nem járt 7. kobold. Se tündér! Se tündér? 5. Ó, bocsánat, Holly. Olyan helyre mentek, 4. ahol még nem járt se kobold, se tündér 3. eddig. Mindenki készen 2. áll? Minden kész és rendben, Egy. bölcsöreg kobold. 0. Indulás! Irány a hold! Kilövés! Kitartás, emberek, a rakéta most száll fel! Hová tűnt? Hová tűnt? Hová tűnt? Az űrbe! Ez tényleg működött? Erre azért nem számítottam. Kiértünk a föld atmoszférájából. Kicsatolhatjuk az öveinket. Repülök! Azért, mert nincs az űrben gravitáció. Hiába csapkodom a szárnyamat, mégse visz sehova. Igen, zéró gravitációnál azok nem hatnak. Biztos nincs itt WC? Ez az ajtó hová vezet? Ne nyisd ki azt az ajtót! Tartsatok ki! Mi történt? Az űrben, ha kinyitunk egy ajtót, akkor az összes levegő kiszökik a rakétából. Szegény szilvadadus eltávolodik tőlünk. Hello! Nem működnek a szárnyaim! Rádió összeköttetésben vagyunk, Szilvadadus. Nem kell kiabálnod, csak maradj nyugodt. Maradjak nyugodt! A mélységesen sötét űrben sodródom! Kobold rakéta, itt az irányító központ. Mi történik odafent? Szilvadadus kinyitotta az ajtót, és most elnyelte őt az űr. Ja, Istenem, milyen sajnálatos. Annyi baj legyen, folytassuk a küldetést. Nem, meg kell mentenünk szilvadadust. Ó, lehet, hogy igazad van. Majd én megmentem! Meg én is! Rendben, mind a kötélhez vagytok erősítve, így nem sodródhattok el. Készen álltok? Készen! Jövünk érted, szilvadadus! Kapaszkodj! Kapaszkodjak? Mibe kapaszkodjak? Jaj, ne! Nem érjük el szilvadadust! Kobold papa, a kötél nem elég hosszú. Jaj, ne! Az űrben rekedtem, és még WC-re sem mentem el. Itt a lasszód, Ben! Köszi, papa! Ne mozdulj! A derekat köré fogom dobni ezt a lasszót, dadus! Megvagy! Juhé! Megmentetted szilvadadust, Ben! Köszönöm, Ben. Mindenkinek köszönöm, hogy megmenekültem. Legyen ez örök tanulság, Szilvadadus. Nincs több ajtónyitogatás. Csak körül akartam nézni. Kérlek, hogy ne nézelődj. Ez egy fontos küldetés. Most a kobold becsület forog kockán. Őszintén sajnálom, nem nyúlok máskor hozzá. Tündérmegy szó. Helyes. Most mindenki kösse be magát. A következő megálló a hold. Ó, remek. Minél hamarabb ott vagyunk, annál hamarabb kezdhetjük a pikniket. Utoljára mondom, Szilvadadus, nem lesz semmilyen piknikezés a holdon. Ez a kaland a következő részben folytatódik. A címe Piknik a Holdon.